Visszatértem. Jó, szóltam, hogy 10 percnél le fog állni. Hát le is állt, ezért most rögtön vissza is kapcsoltam. Hát lehet, hogy vagy 3 része lesz ennek a videónak. Hát, ez van. Ez van, gyerek. Meg pénzén nem szeretném megvenni a bandikemet. Viszont a Fraps-el még bajlódok a beállításaival, de amúgy az is megvan már. Úgyhogy lehet, hogy majd máskor ezzel fogok venni, azt még nem tudom. Na jó, én nem szarkolok, kiszedem ezeket. Hát ja, most rombolok. TNT-vel a legkönnyebb. De kéne azért. Gyerünk még egyet, még egyet, még egyet, még egyet. Hát vasom az már van sok. Szépen. Oké, mert most közben írogatnak Skype-on. Hát ezt most megnézem, de hát ezt nem fogjátok látni. Visszatértem, csak tudjátok, a hülyeségeket csinálják állandóan. Mooning. Valaki már tudja, mit jelent a Skype mooning. Na hát ez jó. Ez már szettet is tudok venni. Akkor mi kell? Nadrág. Sapi. Oké, most aranyalnál is viszont, mert hát ez mikor kell, hát mindig kell, mikor nem kell. Hát most ugye összegyűltek ezek a felesleges dolgok, hát most se lehet foglyot venni, de nekem ezek nem kellene. Azt veszek kenyeret. Most az is lehet, hogy nem mi fogunk nyerni, bár ezt még ki tudja. Mert már hát az ellenség odáig eljött. Én tudom, én most. Ja, a tesóm beszél a háttérbe, úgyhogy... De alul viszont lehet át fogok törni. Hát, felrobbantották, hogy ne tudjanak átjönni, vagy mi ne tudjunk átmenni azokhoz. Szerintem itt fel is építek egy ilyen csiga lépcső alakban. Ennyi volt, lefogyott. Jaj, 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 jaj. Hát ti is láttátok, hogy ugyanap visszaugrott? Hoppá, észrevett. Jaj, de nagy lag. Jaj. Bocs, csak egy kicsit megálltam. Ez kell. Itt vannak már. De tényleg, csiga lépcsőbe felszereltem volna építeni, csak ne lökjenek le. Itt van. Ne. Gyere, Vigyázz, váltsát kartra. Vagy nem kell. Vagy nem kell. Most már van izé. És őt miért nem mínozott, azt nem értem, de hát jó, legalább adott cuccokat. És ismételtesen beszél a háttérről, pedig nem kéne neki.
És hát támadjunk. Adjunk egy aranyalmát. Támadjunk meg azt a úgyis hátralak és kettes kard. Szevasz! Ó, az lerepült. Cajjéz! Itt fog feljönni. Nézzük csak mit csinál. Hát ott van Lucy. Vigyázz, nézzél azért hátra. Ott jön, ott jön. Jön a gyerek. Igen, Boton, ne csendbe lehetnél már. A tesóm ugyan megint. És ki is nyírtam. Hát azért 5-1 ellen. Nem Hállalala. Ilyen nyelveket ne csináljatok azért. Aranyalma. Hallva finom. Szépen sündisznók lettek. Jaj, és gondoltam, jaj, és ennyi. Ki is nyírtak. Hát azért, hát ezt hát nem nézem el. Viszont ez még megvan, visszamegyünk szépen. Vagy szerzünk TNT-t, és megszabadjuk őket. Hát azt nem tudom, hogy kik fognak nyerni. Lehet, hogy a videónak lesz 3 része. Hát ugyanez már második rész. Ugye? Ennyi, ki is vitték cuccaimat. Jaj, nagyon laggolok, nagyon. Hát ennyire nem laggoltam előzőnek. Most már jó. Hát ezek visszajöttek. És veszünk is egy TNT-t. Stonefákját. Szóval kinyertek ilyen gyorsan. Most erre nem számítottam, hogy 5-en jönnek ellenem. Na, egyiknek íja is volt. Ó, hát tudok meg. Most nagyon elkezdtem laggolni, de hogy miért? Ha adott vasat. Szerzünk még 2-t. Na, még egy vasat szerzünk. Aztán királyak vagyunk. Aztán felmegyünk hozzájuk, aztán kitélyentézzük őket. Reményeim szerint ennyi ki is nyírnak, hát rohadjanak meg. És ki is nyírtak. És nem igaz. Hát elvette a TNT-met. Ó, hát akkor jöjj csak újra. Inkább víjat vegyék.